Ahogy készülődsz a fejéshez, engedd, hogy ez a megerősítő relaxáció segítsen megérkezni. Minél ellazultabbá válsz, annál jobb élmény lesz a fejés, és annál bőségesebb lesz a tejed is. Keress egy kényelmes helyet, ahol el tudsz helyezkedni a fejéshez. Finoman mozgasd át a fejedet jobbra, balra, körbe, hogy a nyakad, vállad izmai is kisimuljanak, ellazuljanak. Majd végezz pár jól eső vágkörzést. Előre, hátra. És most dörzsöld össze a két tenyeredet. Érezd, ahogy felmelegítik egymást, na gyengéden tedd a mellkasodra. Körkörös mozdulatokkal finoman meg is masszírozhatod ezt a területet. Most pedig vegyél pár mély lélegzetet. Engedd, hogy az orrodon keresztül beáramoljon a levegő egészen a hasadba. Majd fújd ki lassan, hosszan, szájon át. Így, nagyon jó. Minden lélegzetvétellel egyre nyugodtabb és ellazultabb leszel. Minden lélegzetvétellel egy újabb adag feszültséget enged el a tested. Ha valahol továbbra is kellemetlenséget érzel, képzeld el, hogy oda irányítod a lélegzetvételt, és a kifújással azt a területet is egyre nyugodtabbnak, békésnek érzed. Ahogy fejni kezdesz, engedd, hogy a most elhangzó megerősítések békével, önbizalommal töltsenek el. Ezt a fejést hálával, örömmel, szeretettel és türelemmel kezdem. Minél jobban ellazulok, annál könnyebben áramlik a tej. Fejéssel táplálom a babámat, minden alkalom értékes. A legjobb táplálékot adom a kisbabámnak. A babám szeret engem. Jó anya vagyok. Hiszek magamban, még akkor is, ha kihívásokkal szembesülök. Megoldom a nehézségeket. Hálás vagyok a babámért, a melleimért és a mellszívómért, mindenért, amire szükségünk van ezen az úton. Fejés közben végig kényelemben érzem magam, megtámasztom a testem, segítséget kérek, ha kell, és a légzésemmel kapcsolódok a jelenhez. Örömöt találok a fejésben. Tudom, ha visszanézek, hálával és büszkeséggel fogok gondolni erre a különleges időszakra. Bízom a testem vele született képességében, hogy a megfelelő mennyiségű tejet termelje a babám számára. Ahogy fejni kezdek, a testem egyre jobban ellazul. Minden csepp tej segíti a babám növekedését és fejlődését. Masszázssal és finom simításokkal segítem az áramlást. Erőt ad, hogy a saját testem által termelt tejet adhatom a babámnak. Hálás vagyok a testemnek ezért a képességéért. Az anyatejem folyamatosan változik. Nem hasonlítom össze ezt a fejést az előzővel. Csak egy fejésre figyelek egyszerre. Szeretek a babámra gondolni, miközben fejem a tejet.
Mindezt a babámért teszem. Eszembe jut az édes arca, szemei, kis orra és szája, ahogy a finom kis kezei a bőrömhöz érnek, csodás illata, és azok a cuki hangok, amiket kiad. Minél többet gondolok a babámra, annál könnyebben áramlik a tejem. Bármilyen módon is táplálom a babámat, szeretem őt, és a legjobbat akarom neki. A fej is a szeretet cselekedete a babámért. Az anyatejem mindent megad, amire szüksége van. Az üres mell több tejet termel. El tudom képzelni, hogy a testem elengedi a tejet, és az szabadon áramlik az üvegbe. Örömmel tölt el, hogy a babámat táplálja majd a tejem. Büszke vagyok minden csepp tejre, amit lefejek. Fejés közben a testem jelzéseiből tudom, mikor van vége. Nem nézem az órát. A testem az útmutató, és én bízom benne. Köszönöm neked, testem, hogy a tejemmel táplálhatom a babámat. Most a relaxáció végén lehet, hogy még tovább folytatod a fejést, és élvezed ezt az ellazult állapotot, amit megteremtettél. Lehet, hogy már a végére értél. Mindenképpen büszke lehetsz magadra, hogy ezt a fejést is megtetted